Március 20-án dr. Bálint György tartott előadást legújabb könyve kapcsán a Városi Könyvtárban. A Legendás Növényeink című kiadvány bemutatása és a kertbarátokkal való beszélgetés alkalmat adott arra is, hogy az ismert kertészmérnök visszaemlékezzen a göddölői dzsembori idején ellátott cserkész feladataira is. És akkor én, mint hát éppen frissen felavatott legfiatalabb cserkész itt a kettes altáborban lehettem, és még abban a megtiszteltetésben is volt részem, hogy egészen véletlenül kiválasztottak arra, hogy ilyen futára voltam a Sík Sándornak, aki akkor a Magyarország főcserkész helyettese és a dzsemborinak a főparancsnoka volt. És az volt a dolgom, hogy az ő írásos utasításait el kellett juttatnom a különböző táborokba. A kertművelés iránt érdeklődők számos fortét hallhattak, melyek segítenek a kiskertek ápolásában.